hát megvédheti végül is a világbajnoki címét, amely 2003-ban is az övé lett. Valaki megsérült a férfi távolugrásnál. Némi különbözőféle doping problémák után. Ki lehet az? Az biztos, hogy nem Andrew Ho, mert hogy őt láttuk ott készülni a következő ugrására. Rúdugrásban történt valami? Nem, gerej! Gerej! Ó, te szentséges atyaég! Egy gerej! Úristen! Jézus Máriám! A gerej eltalált valakit. Igen. A francia Salim Zdiri lesz úgy az? van, igen. Próbálják hátrébb terelni a fotósokat, de nem túl szép dolog ilyenkor elállni az utat. Lehet nyilván képeket készíteni, de nem feltétlenül kéne ott akadályozni. Salim Zdiri. Hát ez egy nagyon-nagyon csúnya sérülésre is, ráadásul úgy látszik Pitkamaki dobhatta el. Mi történt? Nem tudom, de remélem nem mutatják meg. Ha egy ilyen 90 méterhez közeli dobás. Jézus! Micsoda erővel csapódhat be egy gerej egy ilyen 90, de legyen 80 méteres dobásnál. Hát kedves nézőim. Hát reméljük, hogy csak valahonnan oldalról kapta el, és nem pedig... Ha valamit megtudunk, akkor természetesen azonnal mondani fogjuk. Hogy fogja tudni ő is ezek után folytatni a versenyt? Ez szörnyű érzés lehet. Nem is láttunk még ilyet gerelyhajításnál, mert kalapácsvetésnél igen. Nem volt már ilyen sajnos, hogy gerej átszúrt. Emlékezzét csak Cheverlére, neki Dél-Afrikában az edzőtáborban talált el egy gerej. De talán a lábán, nem? Vagy a vállán, igen. Hát azért az jóval szerencsésebb. Hát annyival volt szerencsésebb, hogyha egy pár centivel arrébb megy, akkor lehet, hogy múlt időben beszélünk róla. Fú. Ezért volt a nagy szaladgálás az előbb már. A verseny egyik szervezőjét láthattuk. Hát gondolom megfordul most a fejükben, hogy leállítják a gerelyhajítást esetleg. Hú, hát azt hiszem, most mindenki el van képedve. Borzasztó egy ilyen balesetet végignézni, és remélem, hogy hamarosan megtudjuk, hogy talán nem okoz olyan sérülést, amiből nem lehet felépülni. Blanka Vlasic a női magasugrásban minden egyes magasságot elsőre teljesít. Blanka Vlasic nagyon-nagyon jól ugrik ebben az évben, nagyon sokszor ugrott már 2 méter fölött. ...2.04-et ugrott már Dohában, és akkor ott 2 méter 10-en is tett kísérletet, ugye az világcsúcs kísérlet volt. Andrew Howe-t látjuk most távolugrásban. Mindenkinek, aki itt van, most borzasztó nehéz lehet tovább folytatni ezt a versenyt, de Andrew Howe tud nagyobbat ugrani, mint a versenyben korábban. 8 méter 4 centiméterrel a második helyen állt. Úgy látszik, hogy ennél most nagyobbat ugrott, ennek körül annyira, és mivel csak 2 centiméterrel vezetett előtte Miguel Pate,
Ja igen, hogy ideges volt attól, hogy nem sikerült neki nagyobbat ugrani, illetve befejezni az ugrást. Belépett nagyon, ezért is nem fejezte be. Elnézést kérek, még egy kicsit hatása alatt vagyok az előbb történteknek, és mindenfelé figyelek az információkra, a képernyőre és az adatokra. Abban azért biztos vagyok, hogy persze benne van a pakliban. 8-12. Akkor most már én sem tudom, hogy mire figyeltem az előbb, vagy mit láttam. Az Miguel Pate volt, aki ott azt az ugrást nem tudta befejezni. És azt láttuk, jó? És azt láttuk. Andrew Ho viszont ugrott 8-12-t és örült. De biztos vagyok benne, hogy ha nyilván ott lehetett látni, és ott voltak az orvosok. A verseny igazgató gratulál Andrew Ho-nak. Szóval biztos vagyok benne, hogy ha olyan borzasztó nagy baj lenne, akkor nem örült volna így Andrew Ho. Sőt, akkor azt is megmerem kockáztatni, hogy leállítják a versenyt. Legyen igazad. Nem tudom, ez iszonyú. Gondolják el Tero Pitkämäki helyzetét, aki egyrészt ugye olyan motivációval érkezett, amely jobb motiváció nem kell ahhoz, hogy valaki egy versenyt nyerjen. És most pillanatilag ugye nem tudom, hogy hanyadik helyen állt, de hogy így, hogy lehet egy versenyt folytatni. A második helyre jött fel, ezzel a 86 méter azt én nem tudom. körüli dobással. Nem tudom, hogy lehet-e egyáltalán így egy versenyt folytatni. Meg fogjuk tudni hamarosan. Nőjött 1000 méter. Hát imádkozzunk. Azt hiszem, most innen mi mást nem tehetünk, hogy semmiféle maradandó sérülése ne legyen Salim Sdirinek, a franciák kiváló távolugrójának. Nőjött 1000 méter. Nőjött 1000 méter. Nem olyan erős mezőnnyel, mint amilyen erős mezőnyt megláthattunk mondjuk Oszlóban.